Van néhány sokak számára talán furcsának tűnő szokásom. Elsősorban Magyarországon nyaralok a családommal, és helyi termelőktől vásárolok. Pedig manapság mindent beszerezhetnék valamelyik nagy áruházlánc polcairól. Hogy miért nem ez utóbbit teszem? Magamért, a családomért és a közösségért, amelyben élek. Sokáig én is kételkedtem abban, hogy ez lehetséges. Rengeteg kérdés merült fel bennem, de tudatos vásárlóvá és lelkes vidékjáróvá válva végül mindenre megtaláltam a választ. Szeretném, ha ezeket néhány példán keresztül ön is megismerné. Kezdjük a gazdasági hatással és egy érdekes ténnyel. Amennyiben olyan terméket vásárolunk, amelyet a térségben termeltek, illetőleg állítottak elő, akkor a kutatások szerint minden helyben elköltött 100 forint, 200 forint bevételt jelent a helyi gazdaság szereplőinek. Ha belegondolunk, ez nem is meglepő, hiszen a helyi termékek választásával hozzájárulunk a település, a kistérség, sőt az egész régió gazdaságának fejlődéséhez. A helyi közösségben forgó pénz ugyanis mindenki javát szolgálja. Előmozdítja az infrastruktúra fejlesztését, az utak, lakóházak, iskolák építését, parkok telepítését, zöld felületek rendezését, sőt, akár a falusi turizmus erősödését is. Ha már az iskolát említettem, családfőként örömmel látom az összefüggést a jól működő helyi agrártermelés és a közétkeztetés között. Előbbi ugyanis képes ellátni friss és megbízható eredetű élelmiszerrel az adott térség intézményeit. Biztos vagyok benne, hogy ön is örülne, ha gyermekei az óvodában, iskolában minden nap egészséges és ízletes ételt kapnának. Ezt a mindenki számára előnyös gazdasági körforgást illusztrálnám is egy példával. Vegyük kedvenc ingyenségemet, a mézet. Van egy kedves méhész ismerősöm, akinek méhei tavasszal beporozzák a gazdák gyümölcsfáit. Így egyfelől biztosítják a bőséges termést a szomszédos kertekben, másrészt arról sem feledkeznek meg, hogy a kaptárakat megtöltsék finom mézzel. A méhész szakértelmének hála nem csak természetes és egészséges édesítőszert, hanem finom gyümölcsöket is vásárolhatunk a helyi piacon, vagy fogyaszthatunk reggelinél egy helyi gazda vendégfogadójában. Mindezzel a helyi kistermelőket támogatjuk. De mi van, ha nem helyi termelőktől vásárolunk, hanem mondjuk egy hipermarketben? Nem nehéz kitalálni, ez utóbbi esetben a kisvállalkozások gazdasági helyzete romlik, meglévő szolgáltatásaik is megszűnhetnek. Ezzel csökken a helyi gazdaság ereje, és a vidék népesség megtartó képessége, növekszik a munkanélküliség, mindezek pedig akár tömeges elvándorláshoz is vezethetnek. Soroljam még? Lehet, hogy nagy szavaknak tűnnek, de mindezen sokat veszíthet az egész ország. A közvetlen értékesítéssel, a lánckereskedelem kiiktatásával, az import visszaszorításával segíthetjük a helyi termelőket, erősíthetjük a város-vidék kapcsolatot, emelhetjük az élelmiszerellátás színvonalát. A helyi termékek remek ajándékok lehetnek egy jól sikerült nyaralásról hazatérve. Az ilyen vásárlások hatására váltam én is a termelői piacok állandó látogatójává és a belföldi turizmus szerelmesévé. A helyi piacok nem csak a friss és egészséges áruk gyors és egyszerű beszerzését szolgálják, hanem az adott térség turisztikai látványosságai is. Itt találkozik egymással a termelő és fogyasztó, akik között előbb-utóbb bizalmi viszony alakul ki. A piacok egyúttal segítenek bemutatni és megőrizni a helyi szokásokat is. A helyi termék vásárlásának van egészségügyi vonzata is, még ha ez elsőre furcsának is tűnhet. A távolról érkező termékek ugyanis tengernyi felesleges csomagolóanyaggal jelentős környezetszennyezést okozva érkeznek hazánkba. Ezzel szemben a helyben termelt zöldségek és gyümölcsök maximum 40 kilométert tesznek meg az elárusító helyig, és általában 24 órával korábban takarítják be őket. Ráadásul a helyi élelmiszerek rendszerint kevesebb vegyszermaradványt tartalmaznak. Személyes tapasztalataim szerint a gazdák szerető gondoskodása nem csak a földművelésben, hanem az állattartásban is érzékelhető. A helyi tenyésztők gyakran névről ismerik állataikat, és különleges bánásmódban részesítik őket mind a tartás, mind pedig a takarmányozás terén. Az őshonos magyar fajták megőrzése is leginkább a helyi gazdáknak köszönhető. Ön tudta például azt, bevallom, nekem újdonság volt, hogy a kihalás szélére sodródott mangalicát is a kisvállalkozók összefogása mentette meg a teljes eltűnéstől. Napjainkban azonban e közkedvelt fajta már finom és egészséges termékeivel hódít.
Apró dolgok ezek, de bizonyítják, hogy álmaink valósággá válhatnak. A képlet sem bonyolult, minden sikertörténet egy elhatározással indul. A helyi termelők is így vágnak bele, már puszta bátorságukért is megérdemlik támogatásunkat, hiszen ötleteikkel és kitartásukkal a semmiből teremtenek valódi értékeket. Olyan értékeket, amelyek az önjavát is szolgálják, amennyiben helyi termék vásárlásával bekapcsolódik ebbe az érték és munkahelyteremtő körforgásba. Mióta a gazdáktól vásárolok, szellemileg gyarapodva nem csak a termékeikről, hanem az adott tájegységről is többet tudok. Példamutató munkájuknak hála a mezőgazdasági és kézműves hagyományaink, valamint a népszokásaink is tovább élnek. Talán néhány példa meggyőzte önt arról, hogy felfedezze a helyi értékeket, belekóstoljon az egyedi ízű családi sikertörténetekbe. Hazánk valódi gazdagságát csak azok tapasztalhatják meg igazán, akik helyben ismerik meg a vidék specialitásait. Hiszen az adja meg igazán egy étel vagy ital ízét, ha azt eredeti környezetében fogyasztjuk el. Legyen ön is a történet részese, utazzon belföldön, ízleljen, vásároljon és fogyasszon helyi termékeket.